Ezen a hétvégén ismét a postaládákba kerül Sümeg ingyenes havilapja, a Sümeg és vidéke novemberi száma. S mivel már advent közeledik, a címlap is ezt a hangulatot hordozza, Tóth Zoltán remekbe szabott fotójával kiegészítve. Jó hírről számol be a város polgármestere írásában, hiszen a hosszabb ideig tartó előkészületek után tavasszal elkezdődik a Flórián téri csomópont építése, a körforgalom kialakítása. Részletek lapunkban, továbbá a Zöldváros projektről is értesülhetnek. Érdekes interjút készíthettünk térségünk választott képviselőjével, aki megosztja olvasóinkkal főbb parlamenti feladatait, tevékenységeit. Egy kis szimpóziumos összefoglaló következik, aztán pedig a szokásos kulturális témák, a következő nagy rendezvényekre hívogató plakátok. Ezek közül külön is kiemeljük az adventi forgatagot, mint a város polgárai által legjobban várt közösségi eseményt. Értesülhetnek egy műtárggyal kapcsolatos felhívásról, éltetős elismerésről, óvodai programokról. S megint írtak a diákok is nekünk legnagyobb örömünkre. Olvassák, forgassák, ez a város újságja. Ráadásul most már nem kell sokat várni a folytatásra, mert a decemberi lap már 17-től otthonukba érkezik.